Az a helyzet, hogy ha ezek után se kerülök fel a Pressman következő filmjére, akkor nem tudom már, mit kell vele csináljak. Lehet, hogy oda kell láncoljam magam a szabadság téren a nagykövetség kerítéséhez. Mindenesetre mostanában majd nem kérek beutazási engedélyt az Egyesült Államokba. Ki tudja, mi történhet. Ráadásul én már ugye kétszer bejártam azt az egész gyönyörű országot, keleti parttól nyugatig meg vissza, és többször voltam egy-egy helyen. Csodálatos ország, elképesztő természeti kincsekkel, fantasztikus városokkal, mondjuk én Los Angeles-től meg New York-tól rosszul vagyok, mert ott 20 percet nem tudnék élni, de ettől még fantasztikus, és fantasztikus világ. De McCarthy tábornok azt mondta annak idején, hogy 80 év múlva az Egyesült Államok összes fontos döntéshozó pozíciójában kommunisták fognak ülni. Ki hitte volna? Ugye megnézzük ezt a mai Amerikát, hogy hova jutottak.